Sziasztok! Itt vagyok Krakkóba, a botanikus kertbe. Egy kicsit az üvegházba kezdem a videót, mert itt vannak hatalmas pálmafák is. Na de nézzünk körül, mit találtok Krakkóba. Ha jól tudom, ez egy elefántfül, itt meg körbe különböző banánok, úgy is mondhatnám, hogy banános kert. De sok minden van itt. Itt különböző vízinövények, és egy varjú, 2. Ritkán látok Magyarországon korallfát. Látjátok a virágzata, ilyen kis hosszúkás, körülbelül, hát ilyen újnyi vastag virágszirommal rendelkezik. Viszonylag télálló, vastag múlccsal természetesen. Csak egy kis virágos szegély, háttérbe kis mediterrán hangulatú oszlopsor, és a rengeteg vinka, nem tudom, több száz, több ezer, de rengeteg. Ez egy viszonylag újnak tűnő kis mediterrán kertrészlet. Mediterrán növényekkel, oda nézzetek, mekkora citromok. Csak hogy oda teszem, tenyér nagyságúak. Na hát ilyen japán juharom nem lesz valószínűleg soha, mert ezt a klímát tök jól bírja. A 40 fok eső nélküliséget kevésbé. Csak hogy mutassam, itt is folyamatosan hatalmas japán juharok. Piros levelű, zöld levelű, kis levelű, nagy levelű, minden is van itt. Ez meg egy gyönyörű sziklafal. Kíváncsi vagyok, hogy van-e valami kerti elem fölül, és igen, gyönyörű beépítés. Egyszerűen felsorolni nem tudom, mennyiféle növény van, és így július közepe végén látjátok, minden zöldel, és nem azt mondom, hogy nincsen locsolva, de nem túl sok, és mégis virágzik, zöldel, nincs megégve. Hát csodálatos. Ennyit jelent pár csepp eső. Tudjátok, mi ez a zöld pamacsit, Erika? Ezt tudjátok, hogy január-februárban szokott a különböző boltokba megjelenni, virágzó formátumba, vagy ha ehhez hasonló. Itt meg egy ilyen zöld szigetet alkot. Na hát ez az egyágyás, ami szerintem nálam jobban mutat, ez egy ilyen száraz kert akar lenni, árvalányhaj, izsófű, kokárdavirág, legényvirág, cickafark, ez nálam sokkal jobban néz ki. Hát itt egy kicsit sok a víz nekik, nem elég jó a vízelvezetés, valószínűleg a talajt egy kicsit át kellett volna dolgozni. Na, ez nálunk is megél, ez a léggömbvirág. Van fehér és lila színben, és a végén ilyen kis léggömböket hoz létre. Egész jól mutat. Amúgy ő is egy kicsit szárazságtűrő, inkább hegyvidékibb, mint agyagos talajra, de mondjuk egy homokos talajon egész jól érzi magát. Na hát a napfényvirág, egy kis muskátli, rózsa, szagosbükköny, és odabent dáliák, kardvirágok, vagy szokták volt mondani, paraszti udvar virágait láthatjuk, ott háttérben, most nem lehet ide bemenni, mert itt az épp átépítés alatt van, ott rebarbarát látok, némi tököt, ja, és itt oldalt legényvirágot. Talajtakarónak sarkantyúkát használnak. Ernyős verbéna, ez pedig medvekarom, azt hiszem balkáni, de nem vagyok benne biztos. Na, ez egy kannakert, ezt a narancslevelűt, narancsvirágzatot, ezt nagyon-nagyon szeretném. Remélem lehet itt vásárolni, mert akkor viszek haza. Ott háttérbe, ott látható egy-két Kleopátra tűje, itt különböző kis kompozíciók, de úgy látom, hogy az előző virágzat, ez nem gaz,
Ez így tippem szerint kokárdavirág lehetett itt, vagy nem tudom, de valószínűleg annak a maradványa. Ó, Canna Carmen, Happy Carmen, az nagyon-nagyon szép piros virágzata van. Ott meg a Kleopátra tűje, itt a dáliák, egyesével karózva, gyönyörűek. Különböző kas és kúpvirágok, és szerintem van itt minden. És szemszájnak ingere, rózsák, rózsahegyek. Így utólagosan, bocsánat, de valószínűleg szélzajos lesz, mert nem terveztem videózni itt, és nem hoztam olyan zajszűrőt, ami megoldja ezt a szeles dolgot. Egy kis iringó, nagyon gyönyörű pünkösdi rózsák már elvirágoztak, sudárzsáják, nagyon-nagyon szép. Bemegyünk itt a rózsák közé, mert nagyon finom rózsaillatot érzek. Azokon nem tudnám megmondani, hogy melyik rózsa, mert mindegyiknek nagyon-nagyon finom illata van. Ezt nézzétek meg, milyen gyönyörű. Középen ágyás, háttérve hatalmas tölgy, nyír és fűz. Nagyon szép, és hát sajnos háttérbe a város zaja. Ha kicsi a kerted, akkor egy fűzfa folyamatos visszavágásával egy ilyen jó formás kis fát tudsz alkotni. Na, ez sem mai csirke. Egy jófajta kis tuja. Hát legalább olyan vastag az ág rendszere, mint az én kerületem, szóval brutális. De látom, mások is szeretnek ide fölülni. Nagyon jól néz ki. Ha egy kicsit el tudunk vonatkoztatni az autós zajtól, akkor azért elég gyönyörű kis erdőrészleteket tudunk felfedezni. Hozták teljesen napon, és különböző fenyőfélék, erdei fenyőfélék, amiknek a szára, az ágai teljes egészében kuszán, a földön elterülve növekednek. Nem tudnám megmondani, hogy honnan indul, talán itt innen indul, nagyon-nagyon jól mutatnak. És akkor ilyen kis mű dombokat is láthattok, különböző növényekkel beültetve, leginkább örökzöldekkel, fenyőfélékkel, például cukorsüveg, fekete fenyő, különböző tujafélék, nagyon-nagyon jól, és hát az ezüstös csokorit, ez még valamilyen iringó, nagyon-nagyon tetszik, tényleg. És akkor már be is csatlakozunk egy inci-finci kis tóba, közben megszúrja a lábunkat az iringó, azért mert miért ne. Nézzétek, egy kis tavacska, hatalmas növényekkel a túlsó felén. Gyönyörű. És hát ezt nézzétek meg, ez egy óriás lapú, hát sajnos nem lehet bemenni, de valami irgalmatlan nagy levelekkel rendelkezik. Hát az a belső levél ott, hát azt be tudnék takarózni. Hatalmas növény. Ez Magyarországon mérsékelten télálló. Ha ősszel betakarod a levelekkel, és utána jól bemúcsolod, hasonlóan a banánokhoz, akkor jó eséllyel túléli. Fontos, hogy itt, látjátok, itt is ki van emelve, hogy ki kell emelni, hogy pangóvíz ne legyen alatta, de ugyanakkor meg szereti a félárnyékot és a vizet, szóval itt ez egy kettős dolog, hogy ha meg akarod menteni, akkor kiemeled, de ugyanakkor meg a szükséges vizet folyamatosan biztosítani kell neki. Nekem nagyon-nagyon tetszik, amúgy nagyon-nagyon mutatós. Ez így legalább 3 méter magas különben. Némi páfrány a fák alatt. Egy újabb kertrészlet, varjuháj,
Itt elől, mögötte hortenziák, vannak itt azért még árnyékliliomok, muskátlik között banánfa, és természetesen körbe különböző rózsák és más felfuttatható növény. És azt hiszem itt még ez tolbuga és hossza árnyékliliom. Nagyon-nagyon jól néz ki, hangulatos. Érdekes, hogy itt a növények egy jelentős része leginkább félárnyékos és jó vízelvezetésű talajt, humuszos, nedves talajt kedvel. Itt meg majd, hogy nem, a fák ölelésébe full napon van. Természetesen nem maradhatnak el a rhododendronok a hatalmas fáknak az árnyékába. Ezeket egyáltalán nem szabad napra tenni, itt érzik jól magukat, és ha lehet, akkor természetesen fenyőfa alá, de mondjuk itt szerintem bükk és tölgyek közelségébe is jól érzik magukat, úgy látom. Teljesen jól megfér a rózsa, a bugás hortenzia és a páfrány, természetesen egy kis tujával és árnyékliliommal egy ágyásban. Nagyon-nagyon jól néz ki. Szerintem így együtt fehér rózsaszín, piros és zöld. Na és hát az egyik kedvenc részem, ez a sugárút, sudárzsályák és bársonyvirágok öveznek, és van középen egy kis dísz. Innen úgy tűnik, hogy bársonyvirág és vinka, tisztesfű, van itt minden. Hát egy kicsit most épp átalakítás alatt van, például a iriszeknek a felső részét épp most vágják vissza, és készítik fel őket a következő szezonra. Hatalmas, gyönyörű növények vannak itt. Rengeteg munka, de a munkának meg is van a gyümölcse, mert ilyen kis apró kis szépségeket láthat az ember. Sokan, amikor ránéznek egy ilyen kertre, azt mondják, hogy úristen, mennyire elhanyagolt, holott ez csak egy életciklus vége, közepe, nem is tudom, minek nevezzem, itt valaha mák volt, felmagzottak, és igen, a kertnek ez is része, és ennek is el kell jönnie egyszer. Nem lehet mindig pompázatos és virágzó a kertünk, mert alapvetően akkor soha nem érnének be a termések. És most milyen érdekes, ha ide belenéztek, ez bizony kalászos, és nagy valószínűséggel árpa, és hogy nem nálam is volt ilyen árpa a kertbe, vagyis legalább pontosítok, nálam búza volt. Szóval mások is gondolkodnak abban, hogy nem mindig a hagyományos, a legmegfelelőbb. Csalán, nézzétek meg, és ez szándékosan van itt, mert még meg is van nevezve. Még táblát is kapott. Értitek? Csalán. Mert ez is a kert része, ennek is a kert részének kellene lennie, nem csak tényleg azok a virágok, amelyek mondjuk úgy mindig is pompázatosak. Tervezett és meglévő helyekre gyönyörű. Izsóbfű, liliomok, gyönyörű. Még akkor is egy kicsit kuszának tűnik, kicsit rendezetlennek, de higgyétek el, hogy ennek a kertnek így is megvan a maga szépsége, bája. Hogy nem, egy kis kaktusz nevelde is belefér ebbe a kertbe. Nem túl sok, de ez a klíma nem pont ideális a kaktuszoknak. Liliom, hát miért ne? Brutális illata van, innen érződik. Na és hogy folytassuk az utunkat, az elfelejtett slagok ösvényén. Gyönyörű, ez is
Azt hiszem van egy kígyószisz, de nem vagyok benne biztos. Itt rengeteg olyan növény van, amit bevallom szintén nem ismerek, nem nagyon találkoztam vele, de mégis azt mondom, hogy része van a kertbe. És milyen érdekes, most tűnt föl, ott van muskátli, és nem cserébe, hanem elültetve simán, csak így a talajba, mellette pedig mindenkinek csak javasolni tudom, hogy látogassam meg, ha Krakkóba jár a botanikus kertet. Ne hétfőn gyertek, mert akkor zárva van az összes üvegház és a múzeum, és egy viszonylag nagy részét ki kell hagynotok emiatt a kertnek, de ugyanakkor meg nagyon-nagyon hangulatos. Nézzétek meg, liliomok, továbbra is ott háttérben egy gyönyörű üvegház, amivel természetesen most nem mehetek be, mert hétfő van. Kicsit visszamegyünk a pálmafák irányába. Amúgy mondjuk nem is üvegház, hanem ez egy kávézó. Na, hogy bemegyünk. Mert egy más perspektívából teljesen máshogy mutat egy kert. És ennek egész jó a perspektívája. Na, egy kis rózsaszín kefevirág, vagy bíbor kefevirág, attól függ, hogy minek nevezzük. Magyarországon viszonylag télálló -5, -8 fokig egész jól elbírja, de simán visszafagyhat, szóval inkább védettebb helyet igényel, de így kiültetve is egész jól mutat ebbe a hatalmas dézsába. Na és hát lassan körbeérek, egy ilyen kis sziklakerttel fejezzük be. Megyünk fölfelé, és itt is mindenféle ilyen sziklás kertbe való növény, páfrány, és Seychelles szigeteki krénum, és egy mókus, ott egy mókus, hát nincs nagyon távol tőlem. Hova tűntél? Na mindegy. Szóval Seychelles szigeteki krénum, egyáltalán nem télálló, liliomhoz hasonló virágok, és nagyon-nagyon finom, liliomra emlékeztető illat. Még a virágbimbó is gyönyörű, nagyon-nagyon jól mutat. Geránium és minden egyéb, ami egy ilyen kertbe jól mutat, mert sajnos itt is már inkább az elvirágzottakat láthatjuk. Köszönöm, ha megnézted, ha tetszett, nyomj egy lájkot, iratkozz fel, hasonló tartalmakat találhatsz a csatornámon. Csak megvan a mókus, eszik valami ágat. Szokták volt mondani, hogy a mókus ugyanolyan, mint egy patkány, csak jobb a piárja.